Megcsináltam a mini web alkalmazásomat, ezt a mini to-do appot 6 különböző webes frameworkben, az egyik ilyen volt a sima JavaScript, Angular, React, Solid.js, Vue.js és a Svelte. A közben szerzett tapasztalatokat és az információkat szeretném megosztani veletek ebben a videóban. Egy nagyon gyors megjegyzés, Angularban van nagyon sok év tapasztalatom, tehát úgy indultam neki ennek a kis challenge-nek. Többi frameworköt egyáltalán nem ismerem, a Reactban talán van egy éves tapasztalatom, de nem sokat használtam. Többében mindegyiknél úgy fog menni a fejlesztés, hogy gyakorlatilag a dokumentációt fogom túrni az elejétől. Tapasztalt fejlesztőként már előre megvoltak azok a problémák, amiket majd meg kell oldanom, és ez minden frameworknél nagyjából ugyanez, elmondom nektek, hogy pontosan miről is van szó. Elsőként ugyebár meg kellett oldanom, hogy lekreáljam az úgynevezett skeletont, vagy pedig egy ilyen blueprintet az alkalmazásról, tehát az induló részt, ahogy az alkalmazás el fog indulni. Ezt a dokumentáció mindig tartalmazta, a Getting Started-nél résznél le volt írva, hogy Create React App, vagy Engine, vagy hogy kell megcsinálni. Több rendszernél egyébként a Vite-t alkalmaztam, amivel nagyon gyors fejlesztést tudtam elérni. A második ilyen kérdés volt, hogy lehet dev módban futtatni a rendszert. A dokumentáció szintén erre tartalmazott utalást, tehát könnyű volt megoldani, volt olyan, hogy npm run dev, vagy pedig Angularnál ng-szer volt, de ezt könnyű volt megoldani. Következő probléma, ami előjött, az, hogy hová kell írni a HTML-t, illetve hová kell írni a TypeScript kódot. Azt Angularnál tudjuk, hogy ott külön van egy HTML fájl, illetve külön van egy TS fájl, egy TypeScript fájl, ahová írunk el a kódot. A Reactnál ez látszik a példa alapján, hogy a végébe kell írni a HTML kódot a render részhez, a TypeScriptet pedig az elejébe. Viszont voltak olyan rendszerek, aminél egy fájlba kellett írni az egészet. Mondjuk ilyen volt a Svelte, ha jól emlékszem, meg a Vue.js, de külön szekciók voltak benne, tehát volt egy script szekció, illetve volt egy style, valamint egy template az alján. Tehát a kódot azt a script szekcióba kellett írni, illetve egyértelműen a HTML-t pedig a template részhez. Ami megoldandó feladat volt, ez az adatok lekérése a webszerverről, de mivel mindegyik standard TypeScript volt, ezért a fetch ott állt rendelkezésemre, ezzel nagyon könnyen le tudtam kérni az adatokat. Annyit még megcsináltam, hogy az adatlekérő függvényeket, azokat kiraktam egy külső TS fájlba, hogy ezt ne kelljen belerakni a sima TypeScriptes részekhez. Következő megoldandó probléma volt a keretrendszerekben, az úgynevezett lifecycle eventek, tehát például oldal betöltéskor, vagyis komponens betöltődéskor milyen event fog lefutni, nekem az kellett, hogy az adatok betöltését ott tudjam elkezdeni. Ezekről a dokumentáció általában tartalmazott leírás, lehet, hogy nem egy könnyen hozzáférhető helyen volt, de mindegyiknél megtaláltam, hogy mit kell alkalmazni. Ezt tudjátok, például a Reactnál a useEffect használata, vagy esetleg az onMount, didMount, ilyeneket kellett használni. Az eventek kezelésénél, amíg bejött a következő megoldandó probléma, az, hogy tudom rárakni az eventeket az én HTML elementeire. 2 darab ilyen volt, az egyik a gombok, ahol ugyebár az onClick eventre kellett valamit rakni, illetve volt egy input text mező, a kereső rész, ahol meg akartam oldani, hogy gomb lenyomásnál is keressen. Tehát ott egy onChange jellegű eventre kellett raknom egy event handlert. Ezt mindenki tudja, hogy ott onClickről meg onChange-ről van szó. A kérdés az volt, hogy az adott framework milyen markuppal tudja ezt produkálni, tehát mit kell ahhoz beírnom, hogy ott az esemény hozzárendelés megtörténjen. Következő nagyobb feladat az a táblázat megjelenítése volt. Ugye már itt tudjuk, hogy egy table-ről van szó, amiben beleírjuk a tudó elemeket, és van benne 4-5 cella. A table-be TR-eket kell generálnom, és ezt mindig úgy szoktuk csinálni, hogy van egy for each szerkezet, ami végigmegy az item listán, és utána ebből generálunk TR-eket. Minden frameworknél meg kellett nézni, hogy tudjuk ezt a for each szerkezetet megcsinálni, mert mindegyiknél másfajta volt a markup. Például ugyebár Reactnál ott a mappinggel kell megcsinálni, hogy belül renderelje a TRS sorokat. Angulárnál ezt ng4-ral kell csinálni, a Vue.js-nél pedig v4-ral, illetve voltak bizonyos frameworkök, ahol egy ilyen saját taggel vagy egy saját markuppal kellett jelezni azt, hogy ott most item listes renderelés következik. Ami még nagy kérdés volt az, hogy van-e kétirányú data binding, tehát two-way data binding van-e a rendszerbe, tehát ez azt jelenti, hogy ha van egy input meződ, ráraksz egy property-t, mondjuk, hogy search text, akkor azt a módosulás esetén a property változni fog-e, vagy nem. Ha two-way data binding van, akkor a property változni fog mind a két irányba. A Reactnál nincs ilyen, mert Reactnál a setTextet használni kellett, a hookot ahhoz, hogy a változás átmenjen. Ezt minden egyes frameworknél meg kellett néznem, hogy az input mezőkre a data binding az hogy történik, és annak megfelelően kellett írnom esetleg onChange-es kódot, vagy
vagy pedig valamikor simán átment a property-nek a módosulása. Még volt egy dolog, amit a végén kipróbáltam, az, hogy mi van, hogyha production buildet fordítunk. Erre is meg kellett nézni a dokumentációba, hogy pontosan hogy lehet production buildet fordítani. Ez általában npm run build volt. Itt kijött egy bundle size, volt, ahol kicsi volt egy picivel nagyobb. Egy nagyon fontos figyelmeztetés, ne a bundle size alapján döntsetek valamelyik rendszer mellett, mert a bundle size nem sok mindent jelent. Az a lényeg, hogy mennyire tudsz benne kényelmesen fejleszteni. Most akkor megmutatnám nektek egyesével minden egyes keretrendszert, hogy melyiknek körülbelül hogy néz ki a kódja. Itt van elsőként a JavaScript-es változat. A JavaScript-es változatnál olyan nagy varázslat nincsen. Itt a lényeg az volt, hogy a táblázat az be van rakva, és a táblázatnál ugyebár mi fogjuk dinamikusan belegenerálni a TR-eket. Itt az adatlekérés után, a load data után van egy build table, a load items build table, és a table gyakorlatilag kiszedi a meglévő táblázatból a childokat, és ezek után beszúrja az új elemeket, és egyesével építjük fel az elemeket. Ez egy hatalmas nagy különbség a többi JavaScript frameworkhöz, hogy ugye már JavaScriptben neked kell kézzel összerakni a DOM-nak az elemeit, a többi keretrendszerben, ezekben a nagyobb keretrendszerekben ez már dinamikusan zajlik, tehát neked a property-t kell módosítani, ami esetünkben egy listát tartalmaz, és a DOM renderelés ez automatikusan megtörténik, ez egy hatalmas kényelem a JavaScripthez képest. Hogy nézzük a Reactot, itt van ugyebár a Reactnál tudjuk, hogy maga a kód, illetve a HTML rész az egy fájlban van. Akik nem ismerik a Reactot, azok itt láthatják, hogy az elején indítunk egy funkcionális komponenssel. Itt vannak a hookokat, azokat beállítom minden property-re, amire szükségem volt ugyebár egy item listám, a text, a prioritás, meg a search text, illetve onloadnál nyomok egy refresh-t. Van pár eseményem, a gombok, illetve a törlés, valamint az, hogy elkészült az elem, ez egy pipa. Itt a return résznél van a HTML renderelés, tehát ezt Reactban így kell csinálni. Az események rákötése az itt az onClick jelzéssel történt, ami mögé, hullámzárajok mögé lehet írni egy function, és ott meg tudjuk hívni. Ami itt fontos, tehát az input texteknél, az onChange-nél meg kellett hívni a hookot, mivel így került be az új érték a property-be, ebbe a textinfo property-be. Itt a table-nél a row-ok rendelése az úgy történik, hogy van itt egy item listünk, és ezt egy mappinggel kell renderelni, tehát végigmegy rajta a rendszer, és ott a mappen belül visszatérünk magával a sorral. Az onClickek beállításait hasonló módon történt, mint fent. Itt ebben nem volt semmi különös. Egyértelműen a hook dolgot, ezt a hook koncepciót azért, ha valakinek új a React, akkor ezt meg kell tanulnia, át kell állni erre a fajta gondolkodásra. Nézzük az anguláros változatot. Az Angulárnál köztudott, hogy külön van a kód és a HTML markup. A kódban az események kezelése van benne. Itt szintén a lifecycle event az ng on init-be van, tehát ez amikor a komponens be fog töltődni. Ami még itt érdekesség az, hogy a szervizek, külső szervizek használata az úgy történik, hogy a konstruktorban majd a framework be fogja injektálni, tehát itt az Angulárnál van ez a dependency injection. Többi rendszernél ez nincs, ott paraméterként meg kell adni, amikor használni akarod. Itt automatikusan be fog kerülni. A HTML kódban, amit meg kell néznünk, az a data binding, itt így történik, ez kétirányú data binding, tehát a search text az benne lesz automatikusan a property-ben. A click események markupja az pedig ez a change zárójelek közt, és arra rá van rakva az esemény, ami a TS fájlban van benne. Ami még itt eltérő, ez a for each szerkezet képzése. Az ennél a TR-nél, a tábla soroknál ez a csillag ng4-ral kell megadni, és itt pedig egy let item of items, tehát az items-en fog végigmenni, és item lesz, ami belül lesz a scope-ban. Itt azt látszik, hogy ezzel a két hullámos zárójellel kell kiíratni az értékeket. Itt később egyébként a klikkeknél felhasználom az itemnek az ID-ját még. Nézzük a Vue.js-es változatot. Itt a Vue-nál van az a helyzet, hogy egy saját speciális fájlba kell rakni, tehát ez a Vue kiterjesztésbe, és itt az elején, a fájl elején van egy ilyen script jelzés, illetve itt is. A HTML résznél pedig egy template markup van, azt gondolom, hogy szét fogja párzolni buildnél, tehát itt úgymond szét van választva a kód meg a HTML rész, igaz, hogy egy fájlban van. Az jól látszik, hogy például az események kezelésénél itt ez a kukac click jelzés kellett, ő így jelzi, hogy event handler fog következni. A model binding, a TUI data binding pedig végkötőjel modellel megy, megadom a property-t, és az update
fog mind a két irányba. A sorok rendelése az V-kötője forral történik, kicsit hasonló, mint az Angular, tehát itt is meg kell adni, hogy ebbe a listába fogjuk végigmenni, és itemnek fogjuk ezt nevezni, és ugyanúgy kiíratom az itemnek a propertyjeit, és hasonló, mint az Angularba, itt is 2 darab hullámos zárójellel kellett jelölni. Itt még annyi volt pluszban, hogy ezt a refet kellett használni ahhoz, hogy kétirányú data binding működjön teljes egészében. Ezt a dokumentációban egy kicsit kellett túrni, de végül megtaláltam. Akkor nézzük a Svelte verziót. Itt is hasonló módon egy saját kiterjesztés van, és neki is külön meg van jelölve a szekció, hogy itt script rész van, tehát ebbe a script részbe kellett beleírnom a scriptjeimet. Nála egy $-jellel kellett jelölni azt a változót, ami frissülni fog, és itt szintén meg tudta úgy csinálni, hogy kétirányú data binding van, ezzel a bind 2.value jelöléssel, így a search textet rákötöttük erre az input mezőre. Az eseménykezelők itt is megvannak, az onMount volt az onloadnak a megfelelője, vagyis amikor betöltődött a komponens. A table generálás pedig, hát itt egy kicsit furcsa volt, mint ez a hashmark each, és itt fordítva volt, hogy az item list volt először, és ez item, és ez hullámos zárójelek közt, illetve volt egy bezáró része, úgyhogy így kellett megadni, illetve az események kezelése az on2-s pont jelöléssel történt, tehát itt on-click, itt mondjuk on-change nem kellett, mert kétirányú volt a data binding. Ez volt a Svelte változat, és maradt még a SolidJS. A SolidJS egyébként nagyon hasonlít a Reactra. Tehát ugyanazt a hook-szerű rendszert használja, csak ő itt máshogy nevezi, ő create signalnak nevezi, illetve a use effectet create effectnek. Az eseménykezelőket ugyanúgy beraktam, azzal nem volt nagy probléma. Itt viszont ugyanúgy van, tehát a value-nál megvan az érték, viszont a value change-nél itt ezt on-inputnak nevezi, ott nekem kellett a hookot meghívni, hogy az érték átkerüljön a propertybe, és itt még egy érdekesség volt, hogy itt a propertyket zárójellel kellett használni. Az eseménykezelők rákötése az itt viszonylag egyszerű volt, mert itt on-clicknek nevezte el, ez mondjuk furcsa volt, hogy ez itt miért on-input, de mindegy, illetve a selectnél on-change volt, itt nincs semmilyen külön jelzés rá, csak egyszerűen on-change egyenlő, és itt beállítottam a prioritást a hookkal, ezt egyébként ő lehet, hogy nem hooknak nevezi a saját dokumentációban, illetve a for each-es sorrendelés az pedig így történt. Itt látjátok, hogy egy saját tag van rá, tehát ez a for, és az each egyenlő az item list, és belül kap egy változót, és ezt tudom menet közben kiíratni, az on-click esemény rákötése itt ugyanúgy megtörténik a downclick, illetve a delete-nek a klikje, és megadom neki a P-nek az ID paraméterét, hogy azt később majd fel tudjam használni a visszakeresésnél, illetve a for each-nek a bezárása, az gyakorlatilag mint egy HTML tag ugyanúgy történt. Most itt megmutatom nektek a futó alkalmazások, hogy milyenek lettek. Egyébként nagyjából mindegyiknek ugyanaz a kinézete. Itt annyi van, hogy fel tudunk egy új itemet vinni, megadunk egy prioritást, hozzáadjuk, és ezt felküldi a szerverre. Tudjuk pipálni, hogy készen van-e, ilyenkor meghívja a szervert, illetve tudunk sort törölni, valamint még van benne egy keresés. Itt ami esetleg különbség a rendszerek közt az, hogy az induláskor mekkora bundle size-zal rendelkezik, de itt egy nagyon erős figyelmeztetést tennék, hogy ne az alapján döntsd el, hogy mit fogsz használni, bár valószínűleg nem így fogod, mert attól függ, hogy a cég mit használ. Ugyanis hiába van egy nagyon kis bundle size, nem jelent semmit, mert lehet, hogy abban a rendszerben nehéz fejleszteni. Szóval ez volt a JavaScript framework-ök összehasonlítása. Esetleg, hogyha van valami kérdésed benne, hogy mit nézzek meg, vagy mit mondjak el, hogy mi volt még érdekesség a rendszerek közt, akkor tedd fel nyugodtan kommentbe a kérdéseket, mert még itt van a fejemben, még emlékszem rá, hogy mégnél hogy haladtam. A következő videósorozaton valószínűleg a backendek elkészítése több nyelven lesz, tehát egy problémára csinálok, vagy 5 vagy 6 backend megoldás különböző nyelveken és frameworkökben.